Dr. Hegedűs István, aki az Elvált Apák Egyesületének az elnöke, hogyha jól tudom, köszöntöm a vonalban, aki polgárjogi harcot folytat az elvált apák helyzetének a jobbításáért, ha jól tudom. Pontosan így van, tehát szeretnénk, hogyha az elvált apák is egyenlő helyzetbe kerülhetnének a bontóperek, illetve a gyermekelhelyezési perek során. Annál is érdekesebb az ön felvetése, mert általában a női mozgalmak szoktak küzdeni az egyenjogúságért. A női mozgalmak, feminista mozgalmak azok, amelyek hajlamosak a társadalmat, mint férfi uralmat értelmezni. Ehhez képest az ön olvasata a társadalomról ettől merőben eltérő. Azt hiszem, itt néhány százezer apa megerősítheti, hogy a bontóperek során sajnos ez nem érvényesül. Tehát a bontóperek során egy ilyen látszólagos anyavédelem érvényesül, és emiatt a gyerekelhelyezésnél, részben a lakásról való döntésnél, a kapcsolattartásról való döntésnél, tartásdíjnál hátrányba kerülnek az elvált apák. És emiatt van szükség arra, hogy egyrészt összefogjunk, másrészt az, hogy az apáknak segítséget nyújtsunk arra, hogy ha problémájuk van ezzel kapcsolatban, akkor hát hozzánk tudjanak fordulni, illetve konkrét beadványokat fogalmazzunk meg az apák részére, illetve részben pedig a jogszabályok módosítások érdekében is. Milyen mértékű ez a hátrány, amit a férfiak el tudnak szenvedni egy ilyen, vagy tudnak elszenvedni egy ilyen bontóperben? Hát végletes esetben teljes egzisztenciális lecsúszást jelent. Ugye köztudomású, hogy a hajléktalanoknak és a kétharmada elvált apa. Várjunk csak, tehát a hajléktalanok kétharmada, ez nem azt jelenti, hogy a hajléktalan férfiak kétharmada, tehát nemre való tekintet nélkül számítva a hajléktalanokat, az ő kétharmaduk elvált apa. Így van. Tehát ez azt jelenti, hogy még több férfi, mint kétharmad, pusztán csak az elvált apák aránya kétharmad. Így van, így van. Tehát rendkívül magas az elvált apák aránya ezek között, és hozzátehetjük, hogy a többsége az önhibáján kívül kerül ebbe a helyzetbe, tehát nagyon gyakran előfordul az a szituáció, ami a legutóbbi héten is például történt az egyik elvált apával, hogy a bíróság kötelezte arra, hogy hagyja el 15 napon belül az utolsó közös lakást. Annak ellenére, hogy az anyának volt egy másik lakása, ettől kezdve kérdés, hogy holnap után hogy fog menni dolgozni. Ha nem tud menni dolgozni, nem lesz neki keresete, tehát nem tud megélni, de ha még esetleg valahol meg is tudja húzni magát, vagy drága pénzen albérletet vesz ki, a jövedelmének a 40-50%-át letiltják, tehát gyakorlatilag teljesen ellehetetlenül az élete, és hogyha a hozzátartozója, barátai, ismerősei nem segítenek, akkor egyenes út vezet arra, hogy egyre inkább lejjebb csúszik a társadalmi ranglétrán, illetve az adott helyzete is rendkívül módon megnehezül. Ezen túlmenően pedig még a gyerekeitől is meg lesz fosztva, hiszen a jelenlegi törvény szerint, ha a gyereket elhelyezik az anyánál, akkor az apa szülői jogai szünetelnek a gyerek 18 éves koráig, tehát azt szoktuk mondani, hogy ekkor az apa a jogi halálállapotába kerül. Mintha csak az apa elkövetett volna valamit azon kívül, hogy az anya és az apa nem tudott együtt élni. Tehát egy ilyen helyzetben az apa pontosan annyira felelős, adott esetben mondjuk egy ilyen kísérleti esetben, hogyha veszünk egy ilyen teljesen steril állapotot, amikor azt feltételezzük, hogy a két fél egyaránt nem tudott együtt élni, bármelyik félnek a különösebb hibája nélkül, vagy bármelyik fél, vagy a mindkét fél kölcsönös hibájából akár. Egy ilyen esetben a férfi elveszíti a jogait a saját gyermeke felett. Hát gyakorlatilag a társadalomból zárják ki, tehát hogyha elveszíti a lakását és a bérének vagy a pénzének egy részét letiltják, onnantól kezdve neki nagyon nehéz lesz megmaradni a társadalomban, és azt pedig tudjuk, hogy hogyan reagál a közvélemény a hajléktalanokra, hogy általában mennyire a hajléktalannak magának tulajdonítják ezt a státust, tehát hogy így igazából nem akarnak segíteni, nem akarják elfogadni, hogy ide úgy is lehet jutni, hogy teljesen önhibáján kívül. Tehát ez egy szörnyű daráló, ez hogyan lehetséges? Ezeket a törvényeket kik hozzák, nem emberek hozzák? Hát sajnos a családjogi törvénynek ez a passzusa 1952-ben Rákosi Mátyás tollából született, és sajnos ez még mindig érvényben van? Még mindig érvényben van, tehát ez az alapvető rendelkezés, ami szünetelteti az apák szülői jogait, és ebbe a helyzetbe kényszerít őket, ez mindig érvényben van. Sorozatban próbáltuk ezt, hogy változtassanak rajta, de csak nagyon kis mértékben változtattak, tehát a megegyezés esetén lehetséges közös szülői felügyeleti jogba való megegyezés más formában nem lehetséges. A bíróság nem dönthet, még ha például mind a két szülő mondjuk tanár vagy orvos,
akkor se dönthet úgy, hogy a közös szülői felügyelet legyen, akkor is kénytelen azt mondani, hogy az egyik szülőnek szünetelnek a jogai, a másiknak pedig minden jogot odaadunk, és az apának, a férjnek, a vagyonának egy része feletti rendelkezési jogot is, hiszen a jövedelmének a felével is rendelkezik a feleség. Én csak azt nem tudom megérteni, hogy miért kell valamelyik felet diszkriminálni. Tehát egy vállás esetén miért kell az egyik felet megfosztani teljesen a jogaitól, pusztán azért, mert a másik félnél marad a gyerek. Tehát attól még, hogy a gyermek lakhatása az egyik félhez kötődik, attól még mindkét fél rendelkezhetne bizonyos jogokkal, nem? Teljes egészében így van, és azzal is egyetértek, ez a statisztikai adatok is ezt mutatják, hogy nincs nagy eltérés abban, hogy kinek a magatartása miatt romlik meg a házasság. Tehát nagyon gyakran van, hogy a férj hibából, nagyon gyakran, hogy a feleség hibájából, tehát nem lehet azt mondani, hogy mindig csak a 90%-ban vagy 70%-ban csak a férjek miatt romlik meg a házasság. Gyakorlati életben is nagyon jól tudjuk, hogy rendkívül sok olyan alkalom van, amikor hát férjes asszonyok is kapcsolatot létesítenek, hozzánk is nagyon sok ilyen eset fut be. Tehát körülbelül 50-50%, ezért nem indokolt, ahogy itt el is hangzott, hogy az egyik felet bűnösnek kiáltsuk ki, a másikat pedig mindenféle kedvezménnyel feljogosítsuk, nem csak a gyerekkel kapcsolatban, hanem a másik fél vagyonával kapcsolatban is. És hogyha már ilyen a jogi helyzet, akkor most mit tanácsol azoknak, akik például éppen azon gondolkodnak, hogy el kéne válni, és gyerekük van, és lakásuk van, maradjanak egy rossz házasságban, vagy tüntessenek, vagy mit csináljanak, vagy diszidáljanak, vagy mi a megoldás? Hát nézze, én azt mondom, hogy a problémákat itt kell megoldani, mert az nem lenne jó megoldás. Egyébként a diszidálásról jut eszembe, hogy sajnos tudomásunk van arról, hogy nagyon sok gyereket az anyák visznek külföldre, és az állam nem lép fel elég hatékonyan ezzel kapcsolatban, viszont ha az apa tenné ugyanezt, akkor súlyos retorziók lennének. Tehát mindenféleképp azt javasoljuk az apáknak, hogy küzdjenek a jogaikért, mert azok, akik hozzánk fordulnak és végigküzdik ezt a folyamatot, általában azért egy jelentős részük eredményt tud elérni, tehát legalább el tudja azt érni, hogy mondjuk egy közös szülői felügyelet legyen, ne egy oldalú elhelyezés, vagy esetleg egy kedvezőbb tartásdíjat állapítanak meg, vagy a kapcsolattartása szélesebb körül, mint a szokásos mérték. Tehát semmiféleképp nem célszerű belenyugodni a helyzetbe, mert akkor olyan visszafordíthatatlan folyamatok következnek be, ami miatt az apa nem tud kikerülni ebből a helyzetből, vagy évek, évtizedek alatt tud kikerülni. Általában az a tapasztalatunk, hogy minimum 4-5 év, amíg valamennyire egy apa talpra tud állni egy bontóper után. Mogyoró nevű hallgatónk írja SMS-ben: sziasztok, tanár voltam, lakás, autó, stb. Elváltam, albérlet, depresszió, hajléktalanság, állásvesztés, teljes kilátástalanság. Én arra vagyok kíváncsi, hogy egy vállás esetén, ha csak az anya nem alkalmatlan bizonyíthatóan arra, hogy a gyerekét felnevelje, tehát alkoholista, veri úgy, hogy külsérelmi nyomok vannak a gyereken, stb. Föl sem merül az apa, mint kedvezményezett egy vállás esetén. Tehát minden esetben az alapértelmezés, ha csak az anya súlyosan nem alkalmatlan, mondjuk nem elmebeteg vagy szenvedélybeteg, fel sem merül a lehetősége annak, hogy az apa ugyanolyan jól, ugyanolyan alkalmasan tudná ellátni a gyereket, mint az anya. Hol van megírva, hogy egy anya feltétlenül jobb szülő pusztán csak azért, mert nő? Igen, valóban ez így van, nekünk is teljesen tapasztalatunk, hogy az utóbbi évtizedekben azt tapasztalható, hogy az apák egyre inkább egyébként bekapcsolódnak a gyereknevelésbe, már csecsemőkoruktól kezdve, sőt nagyon sokan például gyesen is voltak a gyermekkel, ennek ellenére megdöbbentő módon mondjuk a bíróság mégsem náluk helyezik el a gyereket, annak ellenére, hogy az apa volt otthon a gyermekkel gyesen. Tehát azt mondhatjuk, hogy úgy tűnik ilyen nemi diszkriminációszerű rendelkezések születnek, ugyan a törvényben ez így nincs benne, de ez a szünetelésből következik, hogyha szünetelnek az apa jogai, akkor gyakorlatilag semmit nem tehet a gyerekkel, nem mehet külföldre a gyerekkel, nem szólhat bele egy orvosi műtétbe. Tehát sehol, ahol a törvényes képviseletről szól lenne, ott az apát nem kérdezik meg, ami szerintünk elfogadhatatlan. Tehát ez roppant érdekes, tehát hogy az apának fizetnie kell a tartásdíjat, tehát fizetnie kell valamiért, ugyanakkor viszont elveszíti a jogait. Tehát minthogyha itt a Justícia istenasszony kezében lévő képzeletbeli mérleg, minthogyha teljesen felborult volna, vagy felbillent volna. Tehát minthogyha az adok-kapok viszonyrendszer nem lenne egyensúlyban. Igen, teljes egyenlőtlenség érvényesül sajnálatos módon nagyon sok ilyen bontóperbe, és nagyon sokszor csak, hogy úgy mondjam, az illető hölgy anya belátásán múlik az, hogy milyen mértékben kvázi elbosszult
az illető férfi, hozzátéve, hogy viszont a férfinak pedig semmiféle fordított lehetősége nincsen. Tehát abszolút egy kiszolgáltatott helyzetbe kerül az, aki megházasodik. Sajnos emiatt is bekövetkezett az a helyzet, hogy most már a gyerekek harmada, tehát 30% a házasságon kívül születik, mert ugye az apák nem mernek házasodni, tehát inkább próbálnak valamiféle laza élettársi kapcsolatba lépni az anyákkal, de hát sajnos ez a probléma lényegét nem oldja meg teljesen, mert ugyanebből a kapcsolatból könnyebb kilépni, de a jogok korlátozása ugyanúgy érvényesül, hogyha a gyermekük van, és igen, de legalább nem veszíti el a vagyonát az illető. Vagy, nem. A vagyonát kisebb mértékben veszíti el, azt mondhatnám, mert nem ugyanazok a szabályok a házassági vagyonközösségre, mint a élettársi vagyonközösségre, illetve a lakáshasználatnál is eltérő szabályok érvényesek, tehát ilyen szempontból valóban az apák számára az élettársi kapcsolat valamivel kedvezőbb a pillanatnyi helyzet szerint. Jól értjük, hogy önök polgárjogi harcot folytatnak annak érdekében, hogy a férfiak súlyos diszkriminációja megszűnjön a mi kis hazánkban, viszont addig is, amíg ez nem sikerül, már pedig látva, hogy az emberjogi mozgalmak milyen sikerrel veszik fel a harcot Magyarországon ezekért a bizonyos közügyekért, hát ez eltarthat akár több évtizedig is, amíg ez önöknek sikerül. Amennyiben nem sikerül, vagy ameddig ez a dolog késlekedik, ön házassági szerződést, vagy pedig a házasságnak a folyamatos késleltetését, a nőknek a folyamatos türelmét tudja mondjuk megoldásként felkínálni? Hát mindenféleképp a célszerű, hogyha házassági vagyonközösségi szerződést kötnek a felek, és hogyha valaki már egy házasságban van, akkor valóban jobb, ha egy kicsit, tehát igyekszik ezt a házasságot fenntartani, és minél később kilépni belőle, tehát nem meggondolatlanul felrúgni a házasságot, még hogyha sok sérelme is van, esetleg valamilyen közvetítőt bevonni, tehát valamilyen békés eszközzel megpróbálni ezt a jogintézményt fenntartani. Egyébként, amiről még nem igazán esett szó, a gyerekek. Tehát a gyerekeket is ez az egész folyamat rendkívül módon megviseli, hosszú ideig tartanak a bontóperek, ezért van az, hogy a vállóperes szülők gyerekei magatartászavarokkal küzdködnek. Itt vagyok például én konkrétan, vagy más nem említsek. Igen, sajnálom, tehát tovább görgetik ezeket a problémákat, tehát úgy gondoljuk, hogy ezt mindenféleképp meg kellene szüntetni, de most azért napirenden van a polgári törvénykönyv felvizsgálata, és bízom benne, hogy ezek a problémák, amikre itt az előbb is felhívtuk a figyelmet, illetve különböző beadványokba, a minisztériumokhoz intézett kérelmeinkbe, ezeket figyelembe fogják venni, hogy ezt az egyenlőtlen jogi helyzetet igyekeznek megszüntetni. Hegedűs úr, az a probléma a házassági szerződéssel, amit ön ajánl, hogy amikor összeházasodnak a felek, akkor általában senki sem a vállásról beszél, meg senki nem is gondol a vállásra, sőt, aki a vállásra gondol, az rossz akaró. Vagy pedig egy olyan férj, aki még vőlegény, de már a megcsaláson meg a válláson töri a fejét. Tehát ez egy olyan dolog, hogyha az esküvő előtt, már pedig a házassági szerződést általában az esküvő előtt szokták megkötni, az esküvő előtt valaki házassági szerződést akar kötni, akkor azt az egész násznép, de legalábbis a mennyasszony és annak édesanyja, tuti, hogy már az előzetes hűtlenséggel, meg a számítással fogja meggyanúsítani, olyan rossz hangulatú egyáltalán felvetni a házassági szerződésnek a gondolatát, hogy a férfiak többsége eltekint tőle, pusztán csak azért, hogy a még éppen készülőfélben lévő családi fészeknek a békéjét fenntartsa és biztosítsa. És aztán később, amikor eljön a vállás, már pedig azért úgy gondolom, hogy három házasság közül 2 vállással végződik, tehát az esetek többségében eljön a vállás pillanata, majd verheti szerencsétlen ember fejét a falba, de nem a saját lakásának a falába, hanem majd az aluljáró falába, ahol él, hogy miért nem kötött házassági szerződést. Pontosan, de én azt mondom, hogy már ilyenkor az illető férfinek gyanús kell, hogy legyen az eset, és akkor meg kell gondolni ezt a házasságot. Hozzátéve egyébként, hogy Nyugat-Európában az ilyen házassági szerződéseknek az arányszám az 75-80%, tehát nálunk is a férfiak rá kell, hogy döbbenjenek, hogyha saját maguk nem védik meg a jogaikat, akkor senki helyettük nem fogja megvédeni, és hogyha nem gondolkodnak időbe előre, akkor később olyan súlyos hátrányokat szenvednek, ami tényleg 10-20 évig viselik a következményeit, tehát a tartásdíj és a vagyonvesztés következtében, tehát jobb ezt előre tisztázni, még ha egy házassági szerződés egy kis rossz hangulatot is idéz elő a másik félbe, de egyébként nem igaz ez, hogy miért kellene, hogy rossz hangulat legyen, hiszen egyenlő felek kötik akkor még a szerződést egyenlő feltételekkel, tehát akkor az anyós nem kifogásolhatná, vagy a leendő feleség, hogy
De mi szükség van erre? Hát úgyis együtt fogunk meghalni, egy kriptába temetkezünk. Tehát ez az érvelés. De bármi közben jöhet. Tehát azt mindenki tudja, hogy mondjuk kiszámíthatatlanok, és egyszer akármi két harisnyás comb, vagy mi jöhet közbe? Akármi történhet, és akkor tényleg jól jöhet a szerződés. Pontosan, sőt, a nemzetközi tapasztalatok azt mutatják, hogy világszerte, tehát a három komolyabb kapcsolata van általában a feleknek, tehát nincs ez az élethosszig tartó házasság, mint 40-50 évvel ezelőtt, tehát erre számítani kell, hogy ez a házasság 5-10 év után föl fog bomlani. A statisztika is ezt mutatja, hogy vannak ilyen csúcsok, hogy 5-10-15 év valahogy akkora fulladnak ki ezek a kapcsolatok, amikor ugrásszerűen megnövekszenek a vállásoknak a számai, tehát ezért jobb már a házasság előtt felkészülni erre a dologra, és valamilyen módon a vagyoni dolgokat, és ezzel együtt akkor az összes fontos jogviszonyokat lehet előre tisztázni és bebiztosítani, hogy ne egy vert hadseregként vagy egy rendkívül hátrányos helyzetben távozzon egy házasságból a férje. Dr. Hegedűs Istvánnak, az elvált apák védelmezőjének a véleményét, illetve az állásfoglalását hallhattátok. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, és nagyon sok sikert kívánunk a férfiak megvédése érdekében.